Sziasztok! Először is bemutatkozom, Erős Angéla vagyok. Picit magamról beszélek. Nagyon-nagyon rég, szinte gyerekkorom óta az emberekkel foglalkozom. Azzal, hogy ki miért old meg másképp dolgokat, mi a különbség az emberek között, mi az, ami motiválja őket, és ki hogyan reagál bizonyos dolgokra. Na hát, ezt én ott magamba dolgoztam, majd következett persze a tanulás folyamata, ami megint csak hosszú-hosszú idő volt, és soha nem érünk a végére, de nem. Most egy olyan dolgot szeretnék nektek bemutatni, amivel invitállak hozzám. Ugye rengeteg visszatérő dolog van az életünkben, rengeteg olyan dologgal találkozunk újra és újra, ismét, és nem tudjuk elképzelni, hogy ez miért van. Csak azt mondjuk, hogy Úristen, már megint ez történt velem. Most emiatt, tehát ezt is lehet orvosolni, gyógyítani, segíteni rajta. Elég, ha csak felteszed magadnak a kérdést, hogy miért is történnek ezek a dolgok újra és újra. Itt tudok én képbe jönni, itt tudok én neked segítséget nyújtani. Számos eszköz áll már a rendelkezésemre, amivel tudok segíteni. Például a coaching. Szerintem nem kell mindennel pszichológushoz szaladnunk, nem kell mindent pszichológussal megoldanunk. Egy coaching is lehet annyira jó, sőt, hatásosabb és főleg gyorsabb, mint egy pszichológus terápia. Ugye a coaching az beszélgetésből áll, ugyanúgy, mint a pszichológussal való beszélgetés. Ez egy kötetlen beszélgetés, de önszántatból kell eljönnöd. Tehát, hogyha rábeszél anyu, apu, barátnő, férj, stb., az úgy nem jó. Neked önszántatból kell eljönnöd, önszántatból kell eljutnod odáig, hogy igenis én most foglalkozom magammal, és elég volt azokból a terhekből, amiket eddig cipeltem, és most ezeket le akarom tenni. Ezen kívül, ugye tudjuk azt, vagy sokan tudják már, hogy bizony a betegségeknek is vannak lelki okai. Nagyon-nagyon sok esetben. Még egy egyszerű náthának is lehet lelki oka. Nyilván, hogyha elkaptad a buszon, vagy bárki, akkor nem, mert ugye az egy vírus. De egy hosszantartó náthának bizony lehet lelki oka, mikor le vagy merülve, nem vagy komfortzónádba, olyan dolgok értek, amikről nem tehetsz, nem tudod megoldani, rágod magad rajta, nem alszol éjszaka, és ilyesmi. Ezen kívül van még a tarot kártya is, amivel tudok segíteni, és ezen kívül van pedig a nagyon-nagyon fontos lelki oldalunk, amivel igencsak kell foglalkozni. Mert ugye a betegségek is lelki okok miatt alakulnak ki, nagyon sok esetben orvoshoz kerülünk, egy ki nem dolgozott, fel nem dolgozott, ki nem beszélt, meg nem értett lelki probléma miatt, amit éveken keresztül cipelünk magunkkal. Annyira gyorsan fejlődik most a világ, és annyira gyorsan kapjuk a visszaigazolásokat, hogy talán már nem is szükséges 1-2 évig cipelni magunkkal egy terhet, hanem az betegség formájában sokkal előbb meg fog jelenni. Tehát ez az, amivel tudok nektek segíteni, ez az, amivel invitálok benneteket hozzám, ha úgy gondoljátok, szívesen látlak. Telefonszámom, amin elérsz, az a 70-es 940 31 63.
Köszönöm szépen, sziasztok!